Nem tüzelőanyag a nap fokozta meleg. Nem ember fantáziája a nap energiája. Gondolkozzunk fölötte, mivel tartozunk a világ teremtőjének azért, hogy itt vagyunk, mivel tartozunk Európának azért, hogy idejöttünk, és mivel tartozunk az emberi fejlődésnek azért, hogy itt maradjunk. Csontvári Kosztka-Tivadar éppen a történelmi múlt hatalmas húzóereje révén és az itt működő földtörténeti energiák révén gyakorlatilag pontosan ezen a térségen keresi az isteni hatalommal való egyik legfontosabb kapcsolatfelvétel lehetőségét. Kirándulásokat tettem minden irányban, és kerestem a szépet. Gyönyörködtem a nagyarányú távlatok mérhetetlenségében. Castellammare di Stabiába rándultam, ahol a telet festői tanulmányokkal töltöttem el. Csontvárinál eddig olyan helyszínekkel találkoztunk, ahol hatalmas energiasugárzás volt. Tulajdonképpen a tüzes elemnek és a vizesnek a találkozásánál vagyunk. Mintha ketté szakadt volna a városka, onnan füstölnek, itt meg tiszta a levegő. Profétai tulajdonságokat fedeztek föl Csontváriban már a kortársak is. Ezek világmagyarázó képek, tehát ugyanaz a rendszerük, mint a népművészeti ábráknak vagy a gyermekrajzoknak. Hogy én sem vagyok idevaló, jaj, de én sem vagyok idevaló. Pompeiben festettem a Porta Principálét, a Hávét napút színekkel, és egy nagyarányú naplementét is gyakorlatnak kiszemeltem. Az a műve, amelyiken lehet az anamorfózis technikáját tanulmányozni, az az ódon boltozat. Ebben a boltozatban egy élőlény rejlik. Itt tud ragadni, különösen akkor, ha túlságosan hirtelen és gonosz halállal halt meg. Úgy gyakorolták a mágikus képességet, ami megvan minden embernek, hogy az a fekete mágia irányában fejlődött ki, és ilyen módon tulajdonképpen maguk okozták a maguk vesztét. Ha az ember olyan feladattal indul az életnek, mint Csontvári, akkor nem csak a maga hibáit kell leküzdeni, hanem a közegnek a megtisztítása is az ő feladata. Egyenesen Szicíliába utaztam, ahol Siracusa, Girgenti, Palermo, Messina, Catania, Caltanissetta, Francavilla, a San Giovanni megtekintésével Taorminában állapodtam meg. Allora gli americani il 9 luglio del 43 sono venuti a bombardare, che hanno bombardato sia a San Domenico che qui a questo albergo. Loro sono partiti, i tedeschi non si sono più visti, basta, ed è finito poi dopo qualche 6 mesi, 8 mesi la guerra.
A taorminai görög színház az Etnával rendkívüli nagy távlatot követelt, de kisebb részletek megfestése után a nagy motívumhoz hozzá nem nyúlhattam. Egy 2 méter hosszúságú napkeltében készült festménnyel Célt nem érek, és ezzel a világ elébe nem léphetek, a vászon megsemmisítésével szembe kerültem a pozitívummal. Nagy festői vágyamat teljesen kielégítette, mert a láthatatlan segélyével meggondolást nem tűrő önkívületi állapotban 21 négyzetméternyi rajz került elő. A közönségre oly hatással volt, hogy tombolt meglepetésében. Ez az 5. elem. Ez az az erő, ami működik, és amire érzékeny volt Csontváry.